Itt vagyunk a vasútállomásnál. Ez volt a temetőben viperálva. Hagyja már, megalázza, nem provokálom. Megalázza. Nem járulunk hozzá. Ne nyújj hozzá! Nem volt. Mit csinál? Ki most olyan? Látszik egyszer. Éhezünk, az az igazság, hogy éhezünk, napról napra éhezünk. Napról napra. Mennyiben rengeteg emberhez itt menjenek be, nyugodtan nézzetek meg, hány embernek a hűtője van tele. Fagyasztó itt meg ezen a környéken nincs is. Szegénységbünk, egyik a másik se segítik, sóval, liszttel, cukorral, kenyérrel. Most azért jönnek ide ezek a nácik. Ezért nem tesz az állam semmit az ellen, hogy gyilkolnak bennünket országszerte, világszerte. Nem a magyarokra haragszom, senki nem haragszom. Egyetlen egy magyar ember, én minden magyart imádok, szeretek. Ezeket a nácikat nem szeretem. Nem csak mi éhezünk romák, hanem ugyanúgy magyarok is. Álljon egy családpótlékosztásnál, hány cigányt látsz és hány meg. Vegyes. Vegyes. Nincs itt kivétel, hogy te most nem jöhetsz be, te nem mehetsz ide, nem mehetsz oda. Egyformán élünk itt évtizedek óta. Akkor miért ne tudnánk így élni? Aki csinálja ezt, büntessék meg. Nem kell ahhoz gárdista, meg nem kell ahhoz neonáci. Ott a rendőrség, ott a polgármesterhivatal, ott a családsegítő rendezzel, ahogy eddig elrendezte. Én a helyi emberek és a megyei emberek érdekeit képviselem. Az embereknek az volt az érdeke, hogy több egyenruhást szeretnének látni. Én az elmúlt 8 hónapban végigjártam a belügyminisztériumtól kezdve, mindent követ megmozgattam azért, hogy ne csak egy rendőrjárőr legyen itt a 3 településre, hanem legyen már legalább folyamatosan 2, illetve 3 rendőrjárőr. Most már kaptunk felajánlásokat, hogy maradjunk minden tovább. 2 hétre betervezett, 2 hétig biztosan maradunk. Ezen a héten kiemelt járőrszolgálatot látunk el, jövő héten kiemelt ügyeleti szolgálatot látunk el, ami azt jelenti, hogy látványosan visszavonulunk az utcáról, nem leszünk ekkora számon az utcákon, hanem a bázisainkon állunk készenlétben, hogy ha valami van, akkor tudjunk mozdulni. Magyar lakosok és a roma lakosok is félnek. Megkérdezik, olyan dolgokat művelnek, ami törvényt sért, igazoltatják a járókelőket. Ha itt vagyunk a MÁV állomásnál, akkor jegyet kérnek, mikor kompetenciájuk nincsen. Önök igazoltattak, jegyeket kérnek a vasútállomáson, jól tudom én ezt? A jegykérés a vasútállomáson az egy más kategória. Tehát ha valaki bemegy a vasútállomásra, azonnal ki van írva, hogy a vasút területén kizárólag utazási szándékkal és érvényes menetheggyel tartózkodhat. Na most, hogyha a vasúti dolgozó pénztáros hölgy megkéri a helyi polgárőrt, ő, mint vasúti dolgozó, elkérheti a menethegyeket, hogy segítsenek már, hiszen 8-10 jegy nélkül garázdálkodó ember van az állomáson, akkor természetesen a polgárőrök eleget fognak tenni a vasúti dolgozó kérésének, és fogják segíteni abban a munkáját, amíg a ott dolgozó vasutas elkéri a menethegyeket. Maximum ilyen történhetett. A kapitány úr azt elmondta, hogy nem is igazoltathatnak, semmiféle ilyen dolgot nem végezhetnek, hanem hogyha valami bűncselekményt látnak, akkor értesíteniük kell a rendőrséget, de ők nem ezt teszik, hanem igazoltatnak, igazolványokat kérnek. Nem így kell megoldani, hogy most egy kalap alá veszünk mindenkit. Ugye én ebben semmi jót nem látok. És többen jönnek, ahogy mondtam hozzám, hogy panasszal, hogy félnek az emberek tőlük. Alakzatba mentek hatan, és láttam, hogy boxer volt nekik az oldalukra felcsatolva, meg vipera van náluk állítólag. A kapitány úr, a hagyvatházi kapitány úr az elmondta azt is, hogy semmiféle fegyvert nem hordozhatnak magukkal, ennek ellenére mégis ott van náluk. Sehonnan jött bitang emberek, ott harcoljanak, ott éljenek, ahol szeretnének, ne itt Hajdúhatház városába. Gábor egyetért a rendteremtéssel, és ő is azt szeretné, hogy béke és rend legyen az országban, és minden ilyen kezdeményezést támogat. Mit fognak tenni akkor, hogyha a rendőrség esetleg azt a parancsot kapja, hogy önöket távolítsák el innen? Hát de mi alapján? Nincs erre jogszabály, tehát nem tudnak mit csinálni velünk, ebbe törődjenek bele. Tegyük fel, Pintér Sándor úr tegnap ezt mondta. Hát először járjon utána a dolgoknak. Ezért mondom, tájékozatlan és inkább maradjon csendbe, mint hogy hatházi dolgokba onnan Budapestről beleszóljon. Nem tartja ezt elképzelhetőnek, hogy a rendőrség fellép önökkel szemben? Hát jogszerűtlenül fellépett egyértelmű. Tehát azért az elmúlt 4 évben hozzászoktunk, hogy a rendőrség jogszerűtlenül működik, és az aktuális politikai elvtársi hatalom irányítja saját hadseregeként. Tehát ezzel nem lepődünk meg, hogyha ilyen lesz, de teljesen jogszerűtlen az intézkedés, hogyha ilyen van, hogy egy polgárőr, hiszen a polgárőr közfeladatot ellátó személy. A többszöri egymás után igazoltatása már a zaklatásnak minősül, és van rá külön büntetési kategória. Onnan a térről megindul egy járőr, ott igazoltatják, majd a sarkon igazoltatják megint. Utána ugyanaz a rendőr megint igazoltatja, ön szerint ez normális?
hogy gondolhatja bárki azt, hogy egy polgárőrt a rendőrök, akik mellesleg bűnözőket fogtak el az elmúlt napokban, elvezeti a rendőrség. Hát ez ilyen csak abszurdisztánban lehet, tehát Magyarországon, de hát ezzel már nem repülő meg Draskovics, bocsánat, Pintéren, így a stílusokban azért mindig megvoltak a nyelvenben, nagyjából egyforma stílussal dolgoznak. Úgyhogy szerintem ő Pintérnek a jogutódja, illetve Pintér a Draskovicsnak a jogutódja, hiszen ugyanúgy gyűlöli a magyarokat, mint a Draskovics elvtárs csinálta. Nem kívánatosnak tartjuk Hajdúrházon Pintér Sándort. Menjenek haza, és ott intézkedjenek. A közbiztonságot nem az ők feladatuk, hogy megváltoztassák, hanem a helyi rendőröknek. Szeretettel tudunk egymással beszélgetni, semmi olyan ellentét nincs mi közöttünk, a magyar és a cigány közt. Semmi. Hogyha ők Hajdúrházit felépnek 300-an, mi jövünk 3000-en. És ha azt akarja a hajdúrházi polgármester, meg az egész, hogy Irak legyen a főtér, mi benne vagyunk bármikor.